A növényeknél hogy lehet garantálni a folyamatos minőséget? Hiszen a hegyoldalon nem egyformán süt a nap, ahol nő a növény. Igen, ez egy nagyon-nagyon nehéz kérdés. Ugye ezt úgy tudjuk megoldani, hogy nyilvánvaló megvan az a protokoll, hogy mikor kell leszedni a növényt, melyik időszakban, és ugye itt a nagyváradi kutatók ugye ezt követik, és utána pedig mindig analitikai módszerrel bemérik a hatóanyagnak a tartalmát, és mi már így kapjuk meg, hogy garantáltan az a hatóanyag tartalom van benne, amivel mi szoktunk dolgozni. Aha, tehát akkor a nagyváradi kapcsolat az nektek egy nagyon komoly minőségi garancia is arra, hogy az a krém valóban azt tartalmazza. Így van, ez nagyon fontos, igen. Hogy lesz ebből krém, mert ez folyékony? Mi általában úgynevezett emulziós krémeket készítünk, ami azt jelenti, hogy van egy vizes fázis a krémbe, illetve van egy ilyen olajos, vagy köznapi nyelven talán zsíros fázisnak hívhatnánk, és gyakorlatilag ugye ezt a két fázist kell nekünk összeelegyítenünk azonos hőmérsékleten. Tehát ezeket 60 fokra felmelegítjük, össze kell elegyíteni, összekavarni, és kihűlésig keverjük ugye ezt a készítményt. Egy klasszikus puding. Abszolút, igen. De le lehet nyúlni, hogy ez most milyen? Meg lehet nézni, igen. Hát ez most félig szilárd, tehát ugye ezt még kell olvasztanunk, csak most levettük a vízfürdőről, de ugye ennek teljesen majd egy ilyen színtelen, olajos fázist fogunk kapni, amikor 60 fokot elért. És mi a végén adjuk hozzá a növényi kivonatainkat, főleg azért, hogy a hőmérséklet ne befolyásolja ugye itt a hatóanyagnak a minőségét, illetve ne bomoljon el, tehát hogy a stabilitás szempontjából fontos, hogy már a kihűlt krémhez fogjuk adni a növényeinket. Ez pontosan olyan, mint amikor a vajhoz hozzákeverjük a lisztet, most butaságot mondok. Igen, és akkor kicsapódik, hát hogyha nem egyforma a hőmérséklet. Abszolút, igen. Tehát itt is nagyon fontos, hogy milyen technológiai lépéseket követünk, hiszen ugye a sütésnél is teljesen mást kapunk, hogyha más sorrendben keverjük össze a dolgokat. Igen, itt is ugyanez van. És meg tudod mutatni a végét esetleg, egy kis csalással? Ott van egy kész termékünk, hogyha ide hozom nektek. Igen. Ugye ez most nagyon intenzív ennek a színe. Akkor ez a körömvirág. De igen, nagyon intenzív lett a színe. Igazából ennél kevesebbet is, tehát ez nagyon már csak meg akartuk mutatni, hogy a koncentrált mennyiségben van benne, akkor azért ez egy nagyon szép színes termék lesz belőle. Amilyen aprócska, olyan csípős a nyelve. A körömvirág mosolygó szépségétől a legcsúnyább sebeink is összefornak. A reggel első fényeivel, a fülemüle első csicsergő szavára szedték a régi bölcsek. Május végétől a tél kezdetéig minden mező ékes virága. Magyarul borongófűnek is hívják, mert esős időben nem szívesen nyiladozik. Az ókori Egyiptomban is már a legkedveltebb növények egyike volt. Mária aranya, így nevezték hajdanán a régi keresztények. A belőle font koszorút Szűz Mária szobra elé helyezték. Gyulladásgátló és sebgyógyító hatását a középkor óta ismerik. Szent Hildegárd szavaival hideg és nedves, jó a mérgek ellen. Egynyári, de erős gyökeret ver. Sugárvirága egyesek szerint görbe termése miatt azt mondták rá, hogy macskakörömhöz hasonlatos. Régen az asszonyok új begyeik között morzsolták, kenyérbélnek becézték. Pora a népi hagyomány szerint fájó fogra is jó. Virága és füve szárítva, meggyújtva és szüléskor alulról füstölve segíti a magzatburok repedését. Hámosító, baktérium és vírusölő. A belőle főzött krém és az illó olaja bőrirritációkra, ekcémára és rozáceára is kiváló. Úgy tartják, viszeres és aranyeres panaszok esetén is használ. És hát a körömvirág tea. Csillapítja a gyulladást gyomor- és nyombélfeké, valamint vastagbélgyulladás esetén. Jó hatással van az emésztőrendszerre, a máj működésére, illetve epehajtó és szélgörcsoldó. Igazi aranyat érő kincs a természetben.
Hú, ez megint de szép. Jó étvágyat, hölgyeim! Köszönjük szépen! Ilyesmit gondoltál? Igen, de szebb lett, mint gondoltam egyébként. Mint gondoltad? Igen. Ebbe ugye valahova, ha jól sejtem, ebbe az akácmézet rejtetted el, ugye? Így van. A ribizli ragú, az egy ilyen hagymás ribizli ragú igazából, amiben az akácméz van egy kicsit megkaramellizálva, de egy kicsit segítettünk azért cukorral is neki, óvatosan, ugye a színe miatt, de egyébként a méz főleg, és friss chili, tehát az. Ennyi csípős lesz? Nagyon izgalmas. Óvatosan. És egy karfiókrém, ugye, egy kis hagymamorzsa, hogy textúra legyen, és egy kacsazsírban sült burgonyát. Ez egy ízbomba ez a ribizli. Hát, ugye savanykás, egy picit pikáns. Igen. Meg ugye a méz, de hát az csak éppen. Ha azt túltoljuk, akkor ugye nem Nagyon desszert. finom lett a mell, kacsamell. Jó. Ugye mindig azt mondom egyébként, hogy szemnek is főzünk, tehát ez fontos, hogy amikor ránézünk egy ételre, az lehet akármilyen finom, ha esztétikailag nem úgy néz ki. De fordítva is így van. Ez így van. Ezt otthon is kipróbálhatjuk? Egyszerű konyhai művelet. Mindent meg lehet hozzávenni. Ezt a tisztaságú gyógynövényt A hogy gyógynövénykivonatot azt egy nehezebb dolog lesz beszerezni. Arra gondoltam, hogy ha például toropfájós a kislányom, vagy köhögős, és akkor mondjuk kotyvasztok egy utifüves, kakukfüves, mentás, ilyet, persze nem tudom, hogy otthon, akkor azt, ha beleöntöm a glicerinesbe, lehet belőle valami hasznos? Én nem javasolnám, tehát erre vagyunk szakemberek, és bízom benne, hogy ezek a készítmények egyre népszerűbbé fognak válni a következő években. Te úgy érzed, hogy egyre nagyobb teret nyer a gyógynövény? Bízom benne, hogy igen, a gyógynövény is, illetve ezek az alternatív gyógyszerformák, amik eddig nem voltak különösebben hangsúlyosak, de teljesen alkalmasak például a gyermekgyógyászatban. Az, hogy milyen a felszívódása, mert hát ugye igen, én rögtön az nagyon próbálom. fontos, Azt hogy éritek el? Hát ugye itt attól függ, először megnézzük azt, hogy mire akarjuk használni ugye azt a hatóanyagot, és legtöbbször nekünk az a célunk, hogy minél jobban be tudjuk vinni a bőrbe a hatóanyagot. Tehát már olyan alapanyagokat, segédanyagokat kell nekünk találni, amelyek segítik ezt a hatóanyag bevitelt, és gyakorlatilag ezt le is tudjuk utána mérni, mert vannak olyan vizsgálati módszereink, amivel ezt tudjuk modellezni, hogy körülbelül... Előre? Hát igen, tehát ilyen in vitro módszerek, amivel modellezzük, hogy hogyan történik a hatóanyagnak a felszabadulása a krémből, és utána, hogy hogyan történhet a bőrön keresztül ugye itt az eljutása. Található megint ugye az árvácska. Az árvácskát szokták vizelethajtóként például alkalmazni, vagy vérnyomás csökkentő hatása van. De egyébként én nagyon sok cikket olvastam, ahol a gyulladás csökkentő hatását is kimutatták. És még azt is utána jártam, hogy külsőleg is szokták használni. Tehát szintén mondjuk zsírban oldják, krémekbe, vagy igen, valamilyen kivonatát ugye külsőlegesen használnak borogatásra például, és van neki hát ilyen antimikróbás hatása is van, tehát például aknéba. Néztem pont most egy tudományos cikket, ahol ezt mutatták ki, hogy az aknés bőrnek a gyógyításában is használ, mert pont azokat a baktériumokat célozza meg, amik az aknénak a kialakulását okozzák. Tehát ez például engem nagyon izgatott, mert ugye én már az aknéval foglalkoztam régebben is, és most pont ezt Tündének akartam javasolni, hogy esetleg ezt azért végigvihetnénk, ezt a árvácska vonalat a külsőleges készítményeknél is megnézhetnénk. Nekünk van egy tudományos cikkünk, ahol mind a 3 típusú ibolyafajtát tanulmányozzuk. Tehát tisztázzuk, az árvácska is ibolyafajta? Igen. Tehát van a szagos ibolya, van a vadárvácska, villatripor, és van a
hagyományos árvácska ez. Tehát ennek egy ilyen tanulmánya van, ahol a 3 fajtát összehasonlítjuk valamilyenféleképpen. És akkor ezek szerint Pálma azt javasolja, hogy akkor el lehetne lenni a bőrápolással is. Igen, ugye ezt kicsit folytassuk tovább, külsőleg esetleg olyan készítményben, mert erről kevesebb tanulmány van. Most hűl, ugye? Most hűl, és egyébként öntöm is. De, ez nem, ez szilikonos? Vagy szilikonos, igen. Akkor ez bírja a hűt. Láthatóan nem először végzed. Előfordult már az elmúlt 12 évben néhányszor. Körülbelül egy fél óra kell neki, hogy kihűljön, de ez ugye a formától is függ, illetve hogy mekkora gumicukrok fognak készülni. És ki fogja először tesztelni a tanszéken? A legbátrabb. És ki szokott lenni a legbátrabb? Általában én. Professzor asszonyig eljut? Igen, ő is próbált már. Szigorú? Nagyon. De őszinte. Én Székelyföldről jövök, és egy kisebb városba is születtem, és nagyszüleimnél tanyán nőttem fel gyerekkoromban, ahol abszolút természetes volt, hogy tényleg azt ettük meg minden nap, amit a természet adott. Az lehetett gomba, gyümölcs, fű, fajták, virágok. De honnan tudtad, hogy mit ehetsz, és nem mit tudom, nem? ösztönös volt akkor, vagy lehet, hogy felhívták a nagyszülők a figyelmet, hogy azt véletlenül se, de amúgy úgy nagyjából tudtuk, hogy mit lehet. És akkor például ez is indított el azon az úton, amin most vagy? Hát többé valószínű, hogy igen. Az emberbe visszatérnek ezek a dolgok, igen. Ti emlékeztek valami ilyen gyújtópontra, vagy ilyen kiindulási pontra, ami aztán erre az útra hozott titeket? Én arra emlékszem, hogy kistánykoromként, amikor mentem haza az iskolámból, akkor nekem anyának, ahol akkor dolgozott a patika, egy útba esett, és én oda bejárogattam. És nekem azok az illatok úgy megmaradtak, és aztán úgy visszajöttek, vagy visszaköszöntek, amikor ott pályaválasztás előtt voltam, hogy akkor na, mit kéne választanom, és valahogy emiatt szerintem a gyógyszerészet felé mentem. Ezt még sosem mondtad. Tényleg? Na, legalább valami olyat is mondtam Mi nagyon sokáig egy irodában voltunk, és tényleg nagyon régóta ismerjük egymást, de hogy miket tudok, meg én ezt nem tudtam. Örülök, hogy akkor ez sikerült. Nekem a szüleim gyógyszerészek egyébként, meg a nagyapám is gyógyszerész volt, és én tudom, hogy milyen csodálattal beszéltek a gyógynövényekről. Nekem kislánykoromtól kezdve mutatták a gyógynövényt, ahogy termett, és akkor elmondták a latin nevét, amit én nagy csodálattal hallgattam, meg mindig csodálkoztam, hogy lehet ezt a rengeteg mindent megtanulni. És akkor így, ez így annyira természetes volt, hogy mentünk nyaralni, kinéztünk a kocsi ablakán, nézd, itt van a Verbascum flomoides például, ez a szöszös ökörfarkóró, és akkor... Az ilyen vicces. Igen, és akkor ezek így megmaradtak, és egyébként, bár én nem gondoltam, hogy gyógyszerész leszek, de aztán, amikor pályaválasztásra került a sor, akkor ez így természetes volt. Én már kicsi koromtól nagymamám kertjében megismerkedtem a gyógynövényekkel. Ő nagyon sok gyógynövényt és fűszernövényt termesztett. Ugye nagyon sok fűszernövény, amit használunk is a konyhában, az a legtöbb ugye gyógynövény is. Ezeknek főleg az illata fogott meg a magas illóolaj tartalom miatt, és mai napig emlékszem azokra az illatokra, és valahogy mikor visszaköszönnek egy-egy ételből, az nagyon kellemes emlék. Azután biológia-kémia szakra jártam gimnáziumba, ott is ugye volt növénytan, biológia szakra jártam Temesvárra, ott nagy növényszerelmes lettem, mert csodálatos tanáraim voltak, és nagyon megszerettették velem a növénytant. És később, mikor pedig a gyógyszerészeti szakot is elvégeztem, akkor ott pedig már szinte csak a gyógynövényekkel foglalkoztunk, ugye ott a növények országán belül csak a gyógynövényekkel foglalkoztunk, és arra fektettük a hangsúlyt, csak akkor kezdtük a kutatásokat is, és onnan már nem volt visszaút. Már legalább, olyan 10 éve azt gondolom, hogy foglalkozok külsőleges gyógyszerkészítményekkel.
Ez az egyik kutatási területünk itt a gyógyszertechnológia tanszéken, és független Nagyváradtól mi is növényi hatóanyagokkal kezdtük, de utána nagyon jól jött ez a kapcsolat, hiszen teljesen ugye kinyílt a skála, és nagyon sok mindent tudunk így már tesztelni, illetve formulálni. Ki profitál ebből? Tehát hozzánk a fogyasztókhoz eljut ebből bármi, vagy ez egy folyamat lesz majd? Hát ez egy nagyon hosszú folyamat. Igazából most amit tudunk belőle profitálni, azok rengeteg ugye PhD munkák, TDK munkák, diplomamunkák, tehát igazából most ugye itt tartunk. Viszont nem krémeknél, de kapszuláknál már az OGI-hez van bejelentett, notifikált termékünk, tehát ezt a folyamatot akarjuk követni, és minél több ilyen terméket szeretnénk.